Na szevasztok, most van a Mystery Bounty-nak az első szünete, 2 vakszint után lett egy ilyen 30 perces vacsora szünet. Itt hátul a hátsó teremben játszunk. Ilyen gyönyörű a kilátás, itt a Liechtensteini hegyek. Úgyhogy idáig játszottunk 2 vakszintet, az 1 óra, 40 000 kezdőzsetonról. Indultunk, jelenleg nekem most 39.300-an van, tehát tulajdonképpen nagyjából kezdő. Azt mondja, hogy 55 nevező volt, már ketten kiestek, tehát most 53 aktív játékos van. De hát ugye mivel ez a harmadik nap már ezen a versenyen, tehát a harmadik első nap, azt mondja, hogy 67 meg 67, 134 000, már így is 134 000 a prize pool. Ugye a fele az a Mystery Bounty rész, a másik fele az pedig megy a potba. Ha jól tudom, úgy hallottam, hogy ugye a második naptól jön majd a Mystery Bounty, és ha jól hallottam, akkor a legmagasabb boríték, amit tudsz húzni, a legmagasabb Mystery Bounty boríték, az 30% lesz. Tehát ha azt nézzük, akkor most 70 000, annak a 30%-a az 21 000, ugye? Hát, hogyha tovább jutna az ember egyébként a második napra, ugye, ami eleve egyébként nem egy olyan könnyű történet, és ott sikerülne mondjuk egy ilyen borítékot kihúzni, hogy top boríték mondjuk 20 000 frank, pont azt beszéltük a barátommal, hogy top boríték a magasabb összege lesz, mint a tornagyőzelemnek. Jó, mondjuk a borítékot kihúzod, ott nem kapsz VSOP gyűrűt, de ugye a magasabb lesz a pénznyereménye, mint a tornagyőzelemnek. Na mindegy, úgyhogy most itt tartunk, megvacsoráztam, még van 9 perc a szünetből, és szerintem, ha jól tudom, majd most 3 levet fogunk egybe játszani, vagy 4-et, és utána majd megint jön egy 10-15 perces szünet. Szurkoljatok, szavaztok!